It's all gonna be good. Don't worry about nothing, don't worry. Ugye milyen jó lett? Szerintem is nagyon jó lett. Anya, ez gyönyörű. Ugye? Na, akkor más szerintem nem semmi. Jó, még egy kicsit tanuljál, aztán lassan vacsora, jó? Rendben. Nekem nagyon tetszik, olyan szép minden, és még lufikat is fújtál. Hát azt én is eladj ezzel a felfújóval, de hogy más. Nagyon tetszik, főleg ezek a poharak. És milyen lesz a tortám, azt tudhatom? Meglepetés. Hát, jó, rendben. Majd akkor holnap kiderül. Jó étvágyat. Köszi, anya. Jó étvágyat. Ez nagyon finom volt. Berakom addig gyorsan ide. Dorka, akkor majd fekvés. Rendben, anya. Reggel. Jó reggelt. Jó reggelt. Ma van Dorka születésnapja. Nagyon jó. Keltsük be gyorsan. Jó ötlet. Születésnapot, Dorka. Köszönöm. Na hát akkor mikor kezdődik a parti? Én szerintem 3 beszéltem meg, vagy 4, most arra nem nagyon emlékszem. Mindegy, tudják az emberek. Igen, persze. Akkor addig pihenj, rendezkedj valami. Jó, rendben. Alig várom már. Mi is? Alig várom már a partit. Addig gyorsan nézegetek valamit. Még pár dolgot. Annyira várom már. Rendben, adjuk oda neki gyors az ajándékokat. Rendben. Anya, nem láttátok a telefonomat? Boldog születésnapot! Köszönöm! Ez ilyen lebegőszik. Ki is próbálom. Ez ilyen buborék. Nagyon tetszik, köszönöm. És egy újabb meglepetés. Oly, köszönöm! Mindig is ilyenre vágyt. Köszi! Mindig sokat azt mondtad, hogy szeretnél végre egy kis kutyát, és vettünk neked egy tacskót. Nagyon köszönöm! A neve Rudi lesz. Rendben? A buborékszéket besegítsük mindig? Nem kell, így is tudok szerintem közlekedni. Próbálj meg akkor, rendben. Köszönöm még egyszer, és nagyon szívesen és lassan szerintem már jönnek a barátnőid. Hát 3-kor kezdődik, ha jól tudom, nem tudom mit mondtam, délután mondtam valamikor. Hát ja, biztos tudják. Ja, rendben. Addig beviszem gyors a szobámba, rendben. Már 2 órával később. Szerintem már lassan jönnek a vendégek. Jó, szólok neki. Rendben. Szia, Zsófi. Szia, Lili. Menjünk, szerintem itt van. Milyen szépek öltjük, ugye? Te már voltál náluk? Igen, voltam. Én most vagyok itt legelőször. Kip-kop. Jöttek a vendégek, gyere. Megyek. Sziasztok. Szia, Anna. Szia. Ti is itt vártok? Igen, még nem nyitottak ajtót. Hát, ez nem olyan jó. Hát, ja. És kérlek az ajtót a vendégeknek. Rendben. Boldog születésnapot, Dorka. Köszönöm. Gyertek be. Jó napot. Jó napot. Jó napot. Addig kapcsolva be. Boldog születésnapot. Köszönöm. Boldog születésnapot. Köszönöm. Jaj.
Addig anya ide félre rakhatom? Rak valahova, persze, ahol gyűjtöd. Rendben, nem tudom, ide gyűjtsük. Rendben, vágjunk bele. Ez a Rudi volt. Rossz kutya. Hát az. Na, hát eléggé szívbajtozta rám is. Na mindegy. Igaz új kutyám, máma kaptam. Nagyon aranyos. Még a többieket meg kell várnunk. És akkor utána mit fogunk addig csinálni? Utána elkezdjük kibontani a dolgokat. Rendben, hoztam pár jó cuccot. Majd megnézem, és akkor szórakozhatunk. Rendben. Szia Petra! Na, kopogjunk. Kop-kop! Megyek! Szia Dorka, boldog születésnapot! Boldog születésnapot! Köszönöm! Hova rakhatjuk ide? Rakjátok csak le a földre. Ennyien leszünk? Már a többiekben vannak a szobában. Jó. Szerintem más nem jön. Most én úgy tudom. Még titeket vártunk. Ja, jó. Dorka nagyon menő szobád van. Szerintem is irigylem ezt a széket. Ugye? Én is. Olyan menő. Ja, nagyon menő ez a szék. Máma kaptam. Anyukáméktől. Tök menő, ilyen nekem is kell. Na, akkor a buli kezdődjön! Strawberry skies. Butterflies inside. Monday morning like a 1, 2, 3. Saw you laughing, didn't notice me. Your blue sweater, messy golden hair. I just froze, I forgot how to breathe. Math class doodles hearts on my page. Wrote your name in a secret code language. Every glance feels like a sweet escape. Hope this daydream never fades away. Is it magic? Maybe it's true. When you smile, my whole world turns pink and blue. Strawberry skies, candy high, heartbeats wild when you pass by. Wish I could say, hey, it's you I adore, but I'm just a girl you ignore. Strawberry skies, wonder why, falling hard like fireflies. One day you'll see this love I can hide and dance with me in the neon light. Lunchroom chaos, you're with the crowd. I sip my soda, trying to act proud. Whisper jokes with my bestie Sue. Go talk to him, I just can't move. Playlist songs on repeat all night. Imagine slow dancing, holding you tight. Your Insta stories, I'm the first to view. This silly crush feels brand new. Is it magic? Maybe it's true. When you smile, my whole world turns pink and blue. Strawberry skies, candy high, heartbeats wild when you pass by. Wish I could say, hey, it's you I adore, but I'm just a girl you ignore. Strawberry skies, wonder why, falling hard like firefly. One day you'll see this love I can hide and dance with me in the neon light. Whoa, will this ever be real? Whoa, butterflies I can't conceal. Just one look, could you feel what I feel? Strawberry skies, make this dream a deal. Szia Dorka! Strawberry skies, I'm falling deep. Az kis szülőnapi ajándékokat kaptál, mondtad. Na, a fekvésekor jön. Nagyon finom volt a torta. Oké, na, fekvés jó éjszakát, készülni a hozom. It's all gonna be good.